Az urak és szolgák korában Apámat elhurcolták. Bátyámmal együtt elvitték a katonák. egy nincstelen lány Apukám! bátran szembeszáll a zsarnoksággal. Soha nem félek olyantól, aki fenyegetőzik. A szolganép igazi királya ez a kislány. A királyi ház titkai. Holnaptól hétköznap délutánonként az Izaura tévén. Élje át az érzést, mely korokon ível át, földrészeket köt össze, és megdobogtat minden érző szívet. Az ember sosem fordít hátat annak, akit szeret. Mert a szerelem időtlen és örök. Házasodjunk össze. Leszel a felesége? Ez a végzet, szerelmem. Ez a végzet. Meriem Uzerli a Szulejmán sztárjának főszereplésével, és meg annyi ismerős arccal jönnek az országos tévépremiér sorozatok augusztus 14-től az Izaura tévén. Izaura TV a sorozatok rabjainak. Ez a nő nagyon veszélyes. Bárkihez is megy hozzá, az meghal! Nem véletlen hívják fekete özvegynek. Elhinné élete szerelméről, hogy többszörös gyilkos, ha alapos gyanú szól ellen. Én Abrám nyomozó vagyok. Az üldözött vagyok. Vagy erősebb lenne az iránta érzett bizalma. Nem bízol bennem? Szerelmes a nőben. És egy szerelmes férfi mindenre képes. Te tényleg azt hiszed, hogy én gyilkos vagyok? A Fekete Özvegy. Premier augusztus 14-én 21 óra 35 perckor, folytatás minden hétköznap 15 óra 30 perckor az Izaura tévén. Izaura TV a sorozatok rabjainak.